Hetek óta rendkívül feszült a helyzet az ukrán-orosz határon, és a tegnapi nap az egy ilyen fordulónapnak tűnt. Vendégünk dr. professzor Resperger István, egyetemi tanár, biztonságpolitikai szakértő. Köszönjük, hogy eljött hozzánk. Jó reggelt. Reggel. Ugye a 16-át mondták először, hogy akkor amerikai titkosszolgálati források szerint támadás indulhat, ez szerencsére azt gondolom mindannyiunk. Nem történt semmi. Nem történt meg. Sőt, az egyik oldal Oroszország be is jelentette, videóval bizonyította, hogy megkezdték a csapat kivonást, mondván vége van a hadgyakorlatnak. És akkor megnyugodhatunk? A NATO azt mondta, hogy nincs. Akkor most hol tartunk? Hát ugye, ha azt nézzük katonadiplomáciai szempontból, egy kis lépés ebben a konfliktusban, de én azt hiszem, hogy a béke folyamathoz egy nagy lépés lesz, hiszen Oroszország tett egy gesztust, megkezdett néhány alakulatnak a kivonását. Viszont az összkép nem teljesen jó, hiszen ha végignézzük az egész hadszínteret, továbbra is 83 zászlóalj harccsoport van Ukrajna körül. A Krím-félszigetnél. Ezt látjuk az elhelyezkedésünket a térképen. Ezeket a csoportokat látjuk, a piros borítók. Pirossal, ezek mind harckocsi gépek. Ez még a kivonás előtti állapot, tehát ez már változhatott valamelyest, ugye? Igen, egy kicsit. Ez nem jelent nagy változást, viszont ami nehezíti a helyzetet, az, hogy a Krím-félsziget közelében a orosz haditengerészet 40 hadihajóval gyakorlatot kezdett, éles lövészettel egybekötve, lezárta azt a részt, ahol az ukrán kereskedelmi flotta közlekedik, ez eléggé fokozza a helyzetet. A Donyeck-Luhanszki térségben folyamatosak a tűzszünetnek a megsértése, ez 5-6 alkalommal naponta, illetve az orosz erők ellenőrzést hajtottak végre a térségben, a szakadároknak a harckészültségét mérték fel. Ami viszont jelentős diplomáciai lépés, hogy Belorusszia és az ukrán védelmi miniszter telefonon egyeztetett a két országban folyó gyakorlatról. Kölcsönösen meghívták egymást a gyakorlatra, és a belorusz fél jelezte, hogy az orosz csapatok elmennek majd a gyakorlat befejezése után. Akkor ez azt jelenti, hogy egyfajta taktikaváltás történt, hogy tegnap beszéltünk Szentényán Istvánnal arról, hogy valószínűleg egy hosszabb távú kivéreztetésére próbál átállni Oroszország Ukrajnának, tehát hogy gazdasági és egyéb szankciókkal, és hát ilyen kis csipkerődésekkel téren is, de nem nagy támadással próbálja ellehetetleníteni a mostani vezetést. Én úgy gondolom, hogy minden jel arra mutat, hogy az oroszok tovább folytatják azt a hibrid hadviselést, amit megkezdtek politikai, gazdasági téren, a különleges erőkkel, a szakadárokkal, és ezt most ugye éppen kibertámadásokkal is bővítették, hiszen az ukrán védelmi belügyi minisztérium, a Covid központjuk, illetve bankok ellen intéztek támadásokat. Tehát folyamatosan egy nyomást fognak gyakorolni mindenképpen az ukrán félre, illetve a NATO-ra. Ugye Biden és a NATO főtitkár jelezte, hogy ez egy jó lépés, csak igazolni kell. Mármint a kivonulás. Mármint a kivonulás, igen, egy jó lépés, és mindenképpen tovább kellene ezt folytatni. Ugye a hosszú távú előrejelzések azt mutatják, hogy 4 éve ott vannak az orosz csapatok az ukrán határ mellett, 40 zászlóajnál kevesebb harccsoport sohasem volt, tehát nem minden alakulat fog visszamenni, továbbra is nyomást fognak gyakorolni, viszont talán áttérnek a válságkezelésben egy rugalmasabb reagálásra, diplomácia és gazdasági lépés. Akkor mennyire teljesen irreális, bocsánat, csak azt, hogy zárjuk le ezt a részét a beszélgetésnek, hogy a fenyegetettséget, hogy az észt... Visszajelzés, ugye azt mondtam, hogy légitámadásra készülhet. Tehát, hogy visszajelzést adtak, hogy ez nem reális? Mint az oroszok Ukrajnában. Nyilván nagyon sok forgatókönyv van, és az orosz haderő nagyon nagy csapásokat tud mérni sorozatvető rakétaeszközeikkel, és nagyon gyorsan be tud nyomulni egy területre. Viszont felvállalni azt, hogy egy háborút kezdeni, illetve nagyon sok szenvedést okozni a lakosságnak, és egy nagy konfliktust előidézni, ezt nem hiszem, hogy az orosz vezetés bevállalja, sokkal inkább szofisztikáltabb módszer. Nem lett kontraproduktív a dolog olyan szempontból, hogy Oroszország ugye részben ezt a Ukrajna-NATO csatlakozása elleni tevékenységként is értelmezi, erőfitoktatásként, hogy éppen ezzel kényszeríti bele, vagy vonja bele majd a nyugati államokat is, hogy segítsenek Ukrajnának, már most is láthatunk különböző módját a segítségnek, és hogy előbb-utóbb vegyék fel a NATO-ba. Én nem hiszem, hogy hosszú távon Ukrajnának a NATO tagságával számolni kell. Egyrészt befagyott konfliktusa van, katonai konfliktusban áll Oroszországgal a Donyeck-Luhanszki térségben, illetve titkosszolgálati szempontból is az orosz behatolás iszonyú nagy az ukrán védelmi, nemzetbiztonsági szférába, iszonyú kockázatot jelentene a NATO-nak, ha ilyen országot felvett. Magyarország hogy állna ez a kérdés egyébként?
Magyarország nyilván a magyar kisebbsége kapcsán fogalmazza meg álláspontját, amíg nem sikerül rendezni az ukrán állammal a nyelvtörvényt, illetve a kisebbségek védelmének kérdését, addig nekünk nagyon sok mindenre fel kell készülni ebben a kérdésben, és nagy valószínűséggel mi sem támogatnánk Ukrajna felvételét. Hogyha oda térünk vissza, és ugye a napilapok erről számolnak be, próbálják megismerni a kijevi lakosságot, hogy most ott tartanak, nem tartanak a kitörő háborútól, illetve ez a légitámadás egy kifejezetten egy nagyon jól bemérhető veszélyforrásként jelent meg, azt mondják, hogy Ukrajnának nincs is igazából légi védelme, nagyon hiányos, ez egy valódi félelem lehet? Ugye kaptak modern páncéltörő fegyvereket, ezek 2 kilométerig hatásosak, kaptak Stinger légvédelmi rakétákat, de ezekkel nem lehet megállítani az orosz légierőt, hiszen pont azért, mert nem megbízható partner még Ukrajna, nem kapta meg például a vaskupola rendszert Izraelből, illetve nem kapta meg az amerikai Patriot rakétákat sem, hiszen ez olyan haditechnika, amit nem szeretnénk. Ha beengedik, akkor attól félnek, hogy akkor azzal a pont a sebezhetősége miatt a komplett rendszert, a komplett NATO rendszerhez is bejuthatnának. Egyébként bocsánat, az, hogy a vaskupola rendszer például is az ilyen védelmi jellegű fegyverek használata, az nem lehet indokolt, és nem eshetne más elbírálás alá, mint támadó fegyverek. Ugye említette, hogy nem megbízható partner, tehát támadni nem fog tudni, csak védhetné magát. És abból a célból, hogy nem megbízható, hanem ez más kezekre is kerülhet. Ja, értem. Szervezet, és Oroszország, vagy fegyveres csoportok kezére. Értem. Mit gondol, mennyire reális az, hogy ennek az egész katonai hadviselésnek, meg felvonulásnak, meg hadgyakorlatnak, meg erődemonstrációnak valójában politikai célja van, orosz barát kormány szeretne Oroszország Ukrajnában látni? Szeretnének nyilvánvalóan, de sajnos se a demográfiai adatok, se az ország képességei ezt nem teszik lehetővé. Liddell-Hart egy stratéga úgy fogalmazott, hogy a stratégiáknak előre kell mennie, és a békét kell szolgálnia. Én remélem, mind a két fél oldalán vannak jó stratégák, és elérünk a békéhez. Remek zászló. Köszönjük szépen, hogy mindezt elmondta nekünk.